Ki ne álmodozott volna már egy jó kis Hawaii nyaralásról? Én a hideg, új-zélandi napokon már rengeteget. Ezért a Working Holiday évem lejártával az első utam Hawaii-ra vezetett. Aki még nem ismerne, annak bemutatkozom. Eszti vagyok, és már másfél éve utazok. Ahogy már említettem, Új-Zélandon egy évet töltöttem Working Holiday vízummal, előtte Indonéziában utaztam néhány hétig, utána pedig Hawaiion töltöttem 2,5 hónapot. Na de mi bű? A kérdés jogos. Maradjatok velem, és megtudhatjátok, hogyan engedhettem meg magamnak ilyen hosszú Hawaii tartózkodást. Merre jártam és mit csináltam, ha pedig szívesen követnétek a további kalandjaimat, most éppen ezt az epizódot például Guatemalából veszem fel, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Nagyon hálás vagyok minden egyes feliratkozásért, nagyon sokat segítetek ezzel, ezúttal köszöntök minden egyes új feliratkozót. Először jöjjön egy kis Hawaii földrajz és történelem, hogy művelődjünk egy kicsit. Kiegyzeteltem, úgyhogy felolvasom nektek. Hawaii állam egy körülbelül 2400 km hosszan elterülő, 137 szigetből álló vulkanikus hegylánc voltaképpen, amely úgy alakult ki, hogy egy állandó helyzetű forró pont felett az óceáni kéreg fokozatosan elmozdul, és így újabb és újabb vulkáni szigetek keletkeznek. Tök menő, nem? Legmagasabb pontja a Mauna Kea, ez 4205 méter tengerszint feletti magasságot jelent. Ha azonban a tengerszint alatti részeket is beleszámítjuk, akkor 10.203 méter magas. Hawaii őslakos polinéz nyelven azt jelenti, az istenség levegője és vize. 1959-ben népszavazás útján lett az USA tagállama, ezt azonban csúnya kolonizáció előzte meg. A polinéz őslakosok Francia Polinéziából érkeztek ide a kenóikkal Krisztus után körülbelül 1000 és 1200 között, ami azt jelenti, hogy nagyon-nagyon fejlett navigációval rendelkeztek. A szigeteket a nyugatiak számára James Cook fedezte fel 1778-ban. Később a fehérek és a kínai munkások különböző betegségeket hurcoltak be, így a népesség száma drasztikusan lecsökkent. Hawaii 1810-ben vált a nyugati államok például az USA által is elismert független királysággá, amikor az egyik sziget éppen aktuális uralkodója egyesítette a nemzetet. Később a misszionáriusok érkezésével a polinéz szokások és kultúra háttérbe szorultak. A telepesek ültetvényeket hoztak létre az 1800-as években, amelyeken főleg cukornádat és ananászt termesztettek, illetve nagyon sok ázsiai munkaerőt hoztak be a szigetekre, főleg Japánból, Kínából és a Fülöp-szigetekről. Emiatt Hawaiin ma is jelentős az ázsiai lakosság. Annyira, hogy a népesség legnagyobb százalékát, mintegy 36%-ot tesznek ki. Ezzel az USA egyetlen olyan állama, ahol az ázsiai népesség van túlnyomó többségben, és az egyetlen olyan állama, ahol a fehérek vannak kisebbségben. A lakosság körülbelül 21%-át képviselik. Ennél kicsit többen, 24%-nyian vegyes etnikumúnak vallják magukat, az őslakos polinéz lakosság körülbelül 11%-ot tesz ki, és náluk valamivel kevesebben vannak a latinok. Az 1800-as években a telepesek befolyása egyre nőtt, földeket szereztek az őslakosoktól, kitúrva őket az otthonaikból. Az USA különleges jogokat élvezett a szigeten, katonai bázist hozhatott létre. A katonaság segítségével pedig az üzletemberek 1893-ban puccsot hajtottak végre az utolsó Hawaii királynő, Liliuokalani ellen. Ebben nagy szerepet játszott a Dole család, ugye a Dole ültetvény tulajdonosai, akiket a mai napig nem igazán kedvelnek. Így Hawaii az USA tengeren túli területe lett, amelyet az 1900-as években a Nagy Ötnek vagy Big Five-nak nevezett cégek mágnásai irányítottak. Majd, ahogy már mondtam, 1959-ben népszavazás útján tagállam lett belőle. A tengeren túli terület státusz a telepeseknek kedvezett, mert így olcsóbban tudtak Ázsiából munkaerőt behozni, a tagállam státusz pedig inkább a lakosoknak kedvezett. Azonban az őslakosok továbbra is a mai napig kiszorulnak, a megélhetés Hawaiin egyre nehezebb, Honolulu az egyik legdrágább város a világon. És ugyan Hawaiin 8 fő sziget van, ahol a lakosság megoszlik, azonban Las Vegas-t nagyon gyakran emlegetik a 9. Hawaii szigetként, ugyanis nagyon sok hawaii őslakos költözik Las Vegasba, mert ott sokkal olcsóbb az élet.
Először én is Honoluluba érkeztem, és a legtöbb időt ezen a szigeten, Oahun töltöttem, ahol Honolulu is található. Eleinte egy hostelben szálltam meg, amit nagyon szerettem, ez egy women's only, vagyis csak nőknek szóló hostel, férfiak nem tehették be a lábukat. Mivel azonban a hostelek Hawaiin elég drágák, éjszakánként körülbelül $50, ezért kénytelen voltam valami olcsóbb szállás után nézni. Ugyanis ahogy megérkeztem, én annyira jól éreztem magam Hawaiin, meglepetés, hogy már az elején tudtam, hogy én itt tovább szeretnék maradni. A hostel, amiről beszéltem, egyébként Waikikin található, ami talán egész Hawaii legeslegturistásabb része, és én ugyan nem szeretem a nagyon turistás helyeket, ennek ellenére mégis egyből beleszerettem Hawaiiba. Na és mégis mi tetszett benne annyira? Egyrészt az egész Hawaii hangulat, az idő, a homokos strandok, a színek, a zöld hegyek a háttérben, a szivárványok. Hawaiin nagyon gyakran lehet látni szivárványt, ugye az időjárás miatt ez a trópusi éghajlat, tehát azért gyakran esik, de ugyanakkor nagyon hamar ki is süt a nap utána. Ez mind az új-zélandi hideg napok után nekem nagyon jól esett. A naplementék, a strandröplabda, az, hogy mindenki kint van, élvezi az időt, élvezi a természetet, és emiatt legalábbis Új-Zélandhoz képest Hawaiin nagyon könnyű ismerkedni. Végre nem éreztem magam annyira elszigetelve, mint ahogy Új-Zélandon. Egyszerűen mindig van mit csinálni, és igaz, hogy Hawaii egy drága hely, de a kirándulások, a túrák, az, hogy az ember lent van a tengerparton, az általában ingyenes. És mindenki annyira kedves. Ugyanez amerikai tagállam, tehát amerikaiak élnek itt, ez azonban mégis egy teljesen más világ, megtalálható és érezhető a polinéz kultúra, és valahogy legalábbis a többség, aki Hawaiin él, nem annyira tipikus amerikai, hanem sokkal inkább egyszerűen csak Hawaii. Imádják a hazájukat, imádják Hawaiit, tisztelik a természetet, és nem annyira pénzhajhászok, hiszen Hawaiin annyira nem könnyű meggazdagodni, hogyha az ember itt él, akkor nagyon nehéz félretenni. Hogyha valaki ide költözik, akkor az azért van, mert beleszeret a helybe, és kevésbé számít az neki, hogy mennyit keres, és milyen státusszal rendelkezik. Leginkább csak szörfözni akarnak, kirándulni a hegyekben, élvezni a jó időt és a csodás Hawaii hangulatot. Végre nem fáztam éjszakánként. Végre papucsban is flangálhattam mindenhol, anélkül, hogy lefagyott volna a lábam. Ezentúl valahogy úgy éreztem, hogy Hawaii egyre csak ad, és ad nekem. Mondjuk ez sajnos nem feltétlenül jelentett mindig valami pozitív dolgot, ugyanis nagyon sok betegséget is kaptam Hawaii-tól, ami annyira nem az ő hibája, ez inkább szerencsétlen körülmények miatt alakult így. Jó, hogyha már felhoztam, akkor elmesélem, hogy tanuljatok a hibámból. Szóval, amikor megérkeztem, pont akkor lett vége egy nagyon esős időszaknak Hawaiin. Rengeteget esett, március hónapban rekordmennyiségű olyan áradások voltak, ami talán soha Hawaii történelmében. De pont mire megérkeztem, addigra az áradásokból én már nem láttam semmit, viszont ezeknek a következményeként nagyon sokáig, még az érkezésem után is, a Hawaii környéki vizek, a tengervíz, a strandok fertőzöttek voltak, nagyon magas volt a baktériumszám, és általában véve nem ajánlott a tengerben fürdeni esőzések után, pont emiatt. Én viszont egyszer elkövettem ezt a hibát, és össze is szedtem egy jó kis húgyúti fertőzést, amit nem ajánlok senkinek, főleg nem az USA-ban, ahol nagyon drága az egészségügy. Úgyhogy bármennyire csábítónak tűnik a víz, hogyha esett a megelőző napokban, akkor inkább ne menjetek be. Illetve akkor, hogyha barna vagy zavaros a víz, akkor azt messziről kerüljétek. Ezután 2 másik szervrendszerem is támadás áldozatául esett. Először megfáztam, tehát így a torkomfájt meg ilyenek, utána pedig valami hányos hasmenéses vírust kaptam el, szerintem valamelyik túrán, pont a fertőzött talajt tapogatva, és utána, ami miatt néhány napig nagyon gyenge voltam, és sokat hánytam. Amit még szerettem Oahu szigetén, ahol Honolulu is van, hogy viszonylag könnyen el lehet jutni egyik helyről a másikra busszal, nem mindenhová ugyan, úgyhogy ha kevés időtök van, akkor mindenképpen béreljetek autót, viszont busszal is viszonylag sok helyre el lehet jutni, és nagyon olcsón. Az egyetlen hátránya, amit így nehezen szoktam meg, vagy nem szerettem a buszközlekedésben, hogy nem lehet csak úgy a buszon fizetni. Sőt, egy kártyát kell megvenni valamelyik egy ilyen Hawaii boltláncnál, és utána azt is a boltokban csak készpénzzel lehet feltölteni, vagy pedig online, hogyha regisztrálod a kártyát, de nekem valamiért a kártyám nem működött online, úgyhogy mindig
Kápéval el kellett szépen mennem a kis kioszkba, és az asszisztens töltötte fel így a kártyát. Úgyhogy bizonyos tekintetben valahogy így le vannak maradva digitalizáció tekintetében. Na és akkor a nagy kérdés, hogy melyik lottót nyertem meg, vagy hogy sikerült így 2,5 hónapig Hawaiin maradnom, anélkül, hogy bankot robbantottam volna. Nem tudom, emlékeztek-e, vagy hogy egyáltalán meséltem-e arról, hogy amikor Új-Zélandon a Levendula farmon dolgoztam, még januárban, akkor megismerkedtem egy nagyon kedves nővel, aki Hawaiin él, itt is nőtt fel. Amikor megérkeztem, akkor ő fogadott, rakott ilyen virágfüzért a nyakamba, meg adott nekem kaját, szóval nagyon kedves volt, és általa találtam egy nagyon olcsó, de nagyon alapszállást. Az egyik barátnője, egy idősebb hölgy alakított ki a kertjében kis kabinokat, amit kiad jó áron azoknak, akiknek szüksége van megfizethető szállásra. Ez tényleg egy nagyon egyszerű szoba volt egyébként, voltak éppen csak az ágyam volt ott, meg egy íróasztal, és közös használatú fürdőszobát, illetve egy nagyon minimál közös konyhát használtunk. Ez a szállás egyébként nem Honoluluban volt, aminek hátránya és előnye is volt egyébként, hanem egy Honolulutól egyébként nem messze, de pont az ellenkező oldalon, az ellenkező partszakaszon fekvő kisvárosban, amit úgy hívnak, hogy Kailua. Ezután repülőre szálltam, és meglátogattam más Hawaii szigeteket is. Az első utam Big Islandre vezetett, aminek a hivatalos neve egyébként Hawaii szigete. Erről a szigetről kapta az egész állam a nevét, mert az az uralkodó, aki egyesítette a Hawaii törzseket, ő Hawaii uralkodója volt. De a félreértések elkerülése érdekében nagyon sokszor Big Islandként, vagyis nagy szigetként hivatkoznak erre a szigetre, mert a Hawaii szigetek közül ez a legnagyobb. Itt található egyébként a most is aktív vulkán, ami éppen nagyon szerencsésen kitört, akkor, amikor ott voltam. Én azonban nagyon szerencsétlenül lemaradtam a láva kilövellésről. Ugyan előtte éjszaka láttam a kis lávacsordogálást, ami a nagy kitörést előzte meg, viszont magát, ezt a lávaszökőkutat, ezt nem láttam, ami miatt nagyon csalódott voltam, de így is nagyon szerencsés voltam természetesen, hogy magát a vulkánt és a lávát láttam, és hogy egyáltalán ott lehettem. Viszont tervezem, hogy visszamegyek Hawaiira, nem is olyan soká, és akkor majd mindenképpen ott fogok aludni a vulkánon. Egyébként ez a stratégia. Ezt kell követni, hogyha biztosra akartok menni, hogy látjátok a vulkánt kitörni, hogyha tudjátok, hogy kitörés várható, ugyanis a tudósok, akik ugye vizsgálják a vulkánt, ők már azért elég jól meg tudják becsülni a következő kitörésnek az időpontját, egy ilyen időablakot adnak meg. Hogyha megvan ez az időablak, oda kell menni a Nemzeti Parkba, és ott kell aludni a kocsiban, a parkolóban, addig, amíg ki nem tör a vulkán. Ez van. Ami egyébként így könnyűnek hangzik, de egyébként ugye ez több ezer méter magasan van, és hiába Hawaii meg trópusok, nagyon hideg van a vulkánnak a tetején, ilyen több ezer méteres magasságban, legalábbis éjszaka, nagyon lehűl a levegő. Úgyhogy éjszakai lávanézéshez nagyon melegen fel kell öltözni, takaró ajánlott, és nasi. Big Islanden egyébként az első napokban couchsurfingeltem, ezt, nos, aki nem tudja, annak elmagyarázom, hogy ez voltak éppen egy utazási életstílus, így lehet nevezni. Egy honlapon vagy applikáción kell regisztrálni, profilt csinálni, és az ember fel tudja ajánlani a kanapéját, vagy egy szabad szobáját, hogyha van ingyen arra utazóknak, vagy pedig, hogyha utazik, akkor tud keresni ilyen, szállásadók profilja között voltak éppen. Én tehát az első napokat egy kanapén töltöttem a sziget nyugati partján, a Kona oldalon, ahol Kona városa található. Itt egyébként nagyon szép tengerpartokat lehet találni, hogyha emiatt jöttök, akkor ezt az oldalt ajánlom, illetve akkor is, hogyha szeretnétek mantarájákkal búvárkodni. Ha azonban elsősorban a vulkán miatt jöttök, és kevés időtök van, akkor mindenképpen a másik oldalon, a Hilo oldalon, ahol Hilo városa található, a keleti parton szálljatok meg, mert ez sokkal közelebb van a vulkánhoz, sokkal kevesebbet kell autózni. Én az itt tartózkodásom utolsó napjait itt töltöttem egy hostelben, ami egyébként nagyon-nagyon tetszett, úgyhogy ha idejöttök és szeretnétek hostelben megszállni, akkor mindenképpen ajánlom nektek. És ugyan annak ellenére, hogy Big Islanden jelenleg a buszok ingyenesek, ezek azonban nagyon ritkán közlekednek, és nagyon limitált helyekre lehet vele eljutni. A sziget pedig hatalmas. Úgyhogy aki erre a szigetre jön utazni,
legjobban teszi, hogyha autót bérel. De egyébként a hostel, amit említettem, nagyon sok túrát szervez, úgyhogy az ő segítségükkel nagyon sok szép helyre el lehet jutni. Maui szigete az összes Hawaii szigethez hasonlóan gyönyörű, nagyon sokaknak ez a kedvence, és valamiért ez a sziget tipikus nászutas úti cél. Nagyon népszerű a Hánába vezető út, a Road to Hana, amin a legtöbb turista, aki ide érkezik, végigvezet. És útközben több vízesésnél, illetve érdekes helyeknél, finom kajádáknál meg lehet állni. Maui másik nagy látványossága, ami rengeteg látogatót vonz, és ami nekem sokkal jobban tetszett, mint a Road to Hana, az a Haleakala vulkán, amelyen rengeteg gyönyörű túrát lehet csinálni, több naposat is, néhány órásat is, lehet jönni napfelkeltére, naplementére, mindig és mindenhogy gyönyörű. Itt egyébként Mauin egy barátnőmnél szálltam meg, aki szerencsére leginkább a délelőtti órákban dolgozott, és így délután, illetve hétvégén sok időnk volt felfedezni a szigetet, és szerencsére ő is nagyon szeret túrázni, meg mindenféle kinti tevékenységet csinálni a természetben, úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat együtt, és igazából nem is maga a sziget nagy látványosságai, hanem a tengerparton naplementekor együtt töltött idő volt még a másik kedvencem a Maui tartózkodásom alatt. Hogyha tudtok, akkor mindenképpen próbáljatok meg ide bána szezonban ellátogatni, ugyanis Maui másik nagy ilyen turista csalogató látványossága azok a bánák, akik nagyjából decembertől májusig, de leginkább januártól áprilisig Maui mellett vonulnak fel, azt hiszem Alaszka irányába. Ezután folytattam a couchsurfinges, kanapészörfös kalandomat, és talán életem egyik legjobb couchsurfing élményemben volt részem Kauai szigetén, ahová tényleg csak azért mentem, mert találtam valakit, aki el tudott engem egy hétig szállásolni. Egyébként Kauai nagyon drága Hawaiihoz képest is, abból a szempontból, hogy itt nincsenek hostelek. A legolcsóbb szállás, úgy hallottam, hogy egy éjszakára $250. Úgyhogy ha valaki érez magában elég üzleti érzéket és vállalkozó szellemet, és szeretne velem Kauaion hostelt nyitni, akkor kérlek, jelentkezzetek nálam. Kauai egyébként szerintem a másik kedvenc sziget, aki idejön, egyből beleszeret, és ezzel én sem voltam másként. Az ukrán unokatestvérpárral, akiknél megszálltam, nagyon sokat mentünk kirándulni, volt, hogy elmentünk együtt szörfözni, viszont itt sem tudtam minden túrát megcsinálni, amit szerettem volna, úgyhogy ide is vissza kell jönnöm. Ez a túra egyébként, amit nem tudtam megcsinálni, csak a legelejére mentem el, ez a Kalalau Trail, amihez engedély beszerzése szükséges, amit nem tudtam beszerezni, mert már elfogytak az engedélyek azokra az időpontokra. Úgyhogy ha előre tudjátok, hogy ezt a túrát meg szeretnétek csinálni, akkor látogassatok el a Hawaii kormány honlapjára, ahol az engedélyt be kell szerezni.
Minden jónak vége szakad egyszer azonban, mivel az amerikai ESTA-val, ami nem is egy vízum, hanem egy látogatói engedély, ezzel csak maximum 90 napig lehet az Egyesült Államokban tartózkodni, ezért 90 napon belül el kellett hagynom az országot, sajnos. Én Hawaii után Colorado-ba repültem, ahol egy magyar barátnőmmel találkoztam, és körülbelül egy hetet töltöttem itt. Úgyhogy a következő videót valószínűleg erről a kolorádói hétről fogom csinálni. Utána pedig Belizébe repültem, majd pedig átbuszoztam Mexikóba, végül Guatemalába, ahol jelenleg is tartózkodok. A tervem az, hogy valamikor augusztus legvégére Nicaraguába érkezem, ugyanis itt fogok egy hétig szörfözni egy szörftáborban. Nicaragua után nincsenek konkrét terveim, de én tényleg nagyon szeretnék visszamenni Hawaii-ra. Majd meglátom, hogy ez hogy fog sikerülni, de majd mindenképp beszámolok nektek erről a csatornán. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy milyen volt Colorado, miket csináltam Belizében, Mexikóban és Guatemalában, illetve hogy fog alakulni a további közép-amerikai utazásom, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogyha még nem tettétek, hogy ne maradjatok le a legújabb videókról. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem tetszett ez a kis Hawaii epizód. Hogyha eddig nem lett volna kedvetek Hawaii-ra repülni, akkor remélem most kedvet kaptatok hozzá, és egy kis inspirációt, ötleteket nyertetek ebből a videóból. Várlak titeket a legközelebbi videóban, legyen nagyon szép napotok, sziasztok!